Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért nem fekete-fehér a tudomány? Üdvözöllek a Nettanár csatornán, ma arról beszélünk, hogyan épül egymásra a régi tudás és az új felismerés. Kérlek, maradj velem, a végén pedig meséld el a gondolataid a megjegyzések között. A legtöbben úgy képzelik a tudományt, mint egy végtelen vitát, ahol az egyik nézet győz, a másik pedig elbukik. A valóság ennél jóval elegánsabb. Inkább olyan, mint a térképek világa, van várostérkép, országút térkép és világtérkép. Mind ugyanazt a földet mutatja, de más léptékben, más célra. A tudományban az elméletek is térképek. Nem egymást letaroló ellenfelek, hanem különböző felbontású útmutatók. Képzeld el, hogy a konyhában egy fakanalat a tenyeredből a földre ejtesz. Leesik. Senki nem lepődik meg. Most gondolj bele, mi volt ezzel kapcsolatban Arisztotelész gondja, mit látott Galilei, miben segített Newton, és mit finomított Einstein. Arisztotelész megfigyelte, hogy a nehéz tárgyak természetes helye a Föld közelében van, ezért lefelé igyekeznek. Ez a hétköznapi tapasztalat nyelve. Galilei ravaszabbat csinált, lejtőt épített, és lassított lejtést hozott létre. Így meg tudta figyelni a gyorsulást, anélkül, hogy az esemény túl hirtelen történne. Newton egyet előrelépett, olyan törvényrendszert alkotott, amely bámulatosan jól leírja a lejtést, a lövedékpályát és a bolygómozgást. Einstein pedig rámutatott, hogy ha nagyon nagy sebességekről vagy nagyon erős gravitációról van szó, a Newton-féle térkép pontatlan. Nem rossz. Csak nem elég részletes a szélsőséges helyzetekhez. Ha a hétköznapi élet a várostérkép, akkor a klasszikus Newton-féle megközelítés a mi várostérképünk. Hídépítők, mérnökök, autópálya tervezők ezen dolgoznak. A műholdak pályáját is többnyire így számoljuk elő. Mind működik. Amikor viszont fekete lyuk közelébe nézünk, vagy atomórák összehasonlítását végezzük, akkor kell Einstein világtérképe. Az előbbi a közelről jól látható utcasarok, az utóbbi a kontinenst átívelő madártávlat. Nem egymást kioltó, hanem egymást kiegészítő nézőpontok. A félreértés ott szokott kezdődni, amikor valaki úgy érvel, ha az új elmélet pontosabb, a régi akkor hamis volt. Mondok rá egy hétköznapi példát. Reggel a telefonodon megnyitod a térképet, kinagyítasz egy utcára. Látod az üzlet kirakatát, a kávézó bejáratát. Ha visszazomolsz, az utca eltűnik, de megjelenik a város egésze. Vajon a várostérkép megcáfolja az utcát? Nem. Csak más célra készült. A Newton-féle szabályok a kinagyított mindennapokra, Einstein leírása a visszazomolt szélsőségekre jó. A tudomány így dolgozik, új térképek születnek, amelyek szélesebb helyzetkörben maradnak pontosak. Ez a szemlélet segít megérteni, miért lehet egy elmélet egyszerre igaz, érvényes és mégis korlátos. Gondolj a hőmérőre. Ha a hűtő hőfokát méred, elég a konyhai eszköz. Ha sarki jégmezőn akarsz méricskélni viharban, profi műszer kell. A mérések mögött álló fizika nem veszett el, csupán a mérési környezet változott meg. A bennük rejlő állítások érvényességi tartománnyal bírnak. Ez a kulcsszó, érvényességi tartomány. A tudomány ereje nem abban áll, hogy örökre lezár vitákat, hanem abban, hogy megmondja, hol és meddig működik a modell. Azt is megmondja, mekkora hibával. Ez nem gyengeség, hanem őszinteség. Mintha egy orvos azt mondaná, ez a gyógyszer ilyenkorú, ilyen állapotú betegnek ennyi valószínűséggel segít, ilyen mellékhatások kockázatával. Az átlátható korlát bizalmat kelt, mert nem hisz el többet a saját térképéről, mint ami abban benne van. Talán felmerül benned, ha minden modell korlátos, akkor honnan tudjuk, mi az igaz? Az igazság itt nem egyetlen zászló a dombötetőn, hanem egyre részletesebb, egyre pontosabb domborzat vázlat. A mérés és a jóslat összevetése az iránytűnk. Ahol a jóslat beválik a valóságban, ott a térképünk jó.
Ahol elcsúszik, ott javítunk. És igen, van humor is ebben, a természet néha olyan, mint egy tréfamester fizika tanár, aki mindig akkor csavar egyet a feladaton, amikor már túl magabiztosak vagyunk. Sokszor megkérdezik, ki nyert a nagyok közül, Arisztotelész, Galilei, Newton vagy Einstein. A válasz mind a négyen hozzátettek a térképhez. Arisztotelész hétköznapi nyelven állította kérdés elé az esést, Galilei megtanította, hogyan lassítsuk le a jelenséget, hogy lássuk a lényeget. Newton lerakta egy általános leírásvázát, Einstein pedig megmutatta, hogy a tér és az idő nem merev színpad, hanem része a darabnak. Ugyanannak a hosszú beszélgetésnek különböző, egymásra épülő mondatai. A hétköznapok szintjén ennek nagyon gyakorlati üzenete van. Ha vitatkozol a barátoddal arról, mi az igazság egy társadalmi kérdésben, érdemes megkérdezni, melyik térképet tartjuk kézben. Várostérképet vagy világtérképet? Mik a feltételezéseink? Mekkora hibát vállalunk? Hány adatot nézünk? A tudományos gondolkodás nem csupán laborban használható. Segít tisztábban látni iskolában, munkahelyen, a családban. Segít abban, hogy kevésbé vesszünk el hangzatos kijelentések között. Végül egy kép, amely megmaradhat emlékként. Képzeld el, hogy állsz egy hegyoldal peremén. A lábadnál a fűszál, messze a völgy. Ha a fűszálra koncentrálsz, nem látod a falut, ha a falut nézed, a fűszál tűnik el. A tudomány az a szokás, amelyben mindkét nézőpontot el tudjuk fogadni, és tudjuk, mikor melyik térkép való a kezünkbe. Ezért nem fekete-fehér. Ezért szerethető. És ezért működik. Hogyan látja a levegő a szabad esést? Képzeld el, hogy a kezedből egyszerre engedsz el egy márványgolyót és egy papírlapot, az egyik villámgyorsan zuhan, a másik billegve, lustán ereszkedik, mégis mindkettőt ugyanaz a földi vonzás húzza. A trükk nem a vonzásban van, hanem abban a láthatatlan közegben, amelyben a mozgás történik. A levegő nem semmi. A levegő anyag. Molekulák laza tömege, amelyeknek nekicsapódik minden mozgó dolog. A márványgolyó kicsi és tömör, úgy hasít át a levegőn, mint kés a friss kenyéren. A papírlap viszont széles felülettel fogja a levegőt, ezért fékezve hintázik lefelé. Nem azért lassabb, mert könnyebb, hanem mert sokkal nagyobb felületen ütközik a közeg részecskéivel. Ha szeretnél 1 perc alatt profi fizikai megfigyelővé válni, gyűrd gombóccá a papírlapot, és engedd el ismét a golyóval együtt. Most már szinte egyszerre érnek le. A tömeg keveset változott, a forma pedig sokat. Ez a lényeg, a közegellenállás főleg a sebességtől és a felülettől függ. Amikor a lefelé húzó hatás és a felfelé fékező levegő ellenállás kiegyenlíti egymást, a test már nem gyorsul tovább, hanem állandó sebességgel süllyed. Ezt hívjuk végsebességnek. A papírlap végsebessége kicsi, a márványé nagy. Más a forma, más a kimenetel. Galilei zseniális húzása éppen az volt, hogy a gyors eseményt lelassította. Lejtőt készített. A test nem a semmiből vágtat lefelé, hanem oldalra burul, lassabban. Így észrevehetővé válik, hogy a sebesség nem egyenletesen halad, hanem nő és nő gyorsul. A lejtő tehát nem játék, hanem nagyító. Olyan, mint amikor gyenge fényt sötétben figyelünk meg, ha elsötétíted a szobát, többet látsz. Galilei elsötétítette a mozgás szobáját, hogy tisztábban lásson. A közegellenállás ugyanakkor becsapós. A mindennapokban azt sugallja, hogy a nehezebb gyorsabban esik. Néha tényleg úgy tűnik. Egy tömör acélgolyó sokkal gyorsabb, mint egy ugyanolyan tömegű, de nagy felületű ejtőernyő. Csak hogy itt nem a tömeg győz, hanem a forma és a felület. Ha a levegőt kivennénk a képből, zárt, levegőtlen csőben, minden test ugyanúgy gyorsulna lefelé. Ezt a különbséget látod, amikor valaki fut a parton a széllel szemben, kabátban lomha, pólóban gyors. Nem a testsúlya változott, hanem a szélben nyújtott vitorla. A közegellenállás a hétköznapok titkos koreográfusa.
Megmagyarázza, miért kell a kerékpáron leguggolni, ha gyorsulni szeretnél, miért zárjuk össze a testünk, amikor vízbe ugrunk, és miért tesz csodát egy jól megnyitott ejtőernyő. A szabadesés valójában sosem magányos, mindig párbeszéd a vonzás és a közeg között. A kérdés nem pusztán az, hogy mekkora a lefelé húzó hatás, hanem az is, hogy milyen hangosan tiltakozik a levegő. Érdemes itt felidézni az előző fejezet kulcsszavát, érvényességi tartomány. A minden test ugyanúgy esik állítás a levegő nélküli világban pontos, a mi levegős hétköznapjainkban pedig csak akkor, ha a közegellenállás elhanyagolhatóan kicsi. A márványgolyónál kicsi, a papírlapnál nagy. Nem hazugság az egyszerű állítás, csak nem minden helyzetre érvényes. A jó kérdés mindig ez, hol működik a modell, és mekkora hibával. Végül egy játékos kísérlet, ami mosolyt is csal az arcra. Fogj két egyforma műanyag palackot. Az egyiket hagyd üresen, a másikat töltsd meg vízzel. Engedd el őket egyszerre. A vízzel teli palack tömörebb, kisebb felülethez képest nagyobb tömegű, ezért a levegő kevésbé lassítja. Gyorsabban ér le. Nem azért, mert szereti a föld, hanem mert jobban átüti a levegőt. Ugyanezért jobb szorosan összehúzódni ugrásnál, és ugyanezért lassít le minket egy felkapott, széles kabát. A szabadesés így beszélget a levegővel, és mi akkor értjük, ha ránézünk a formára, nem csak a számokra. Miért félrevezető a túl sok esetek helyen? Képzeld el, hogy a konyha mozaikos csempéjére szórsz egy marékrist, lesznek üres foltok és sűrű csomók, az agyad pedig rögtön magyarázatot keres, pedig gyakran csak a véletlen rakta így a szemeket. A szemünk mintát akar látni. Ez túlélési trükk, ha az erdőben alakot veszel észre a bokorban, jobb, ha túl óvatos vagy. A gond csak az, hogy a modern élet adatesőjében ugyanaz a reflex túl sok összefüggést gyárt. A véletlen szeret csomósodni. Ezért fordul elő, hogy egy környéken hirtelen több hasonló eset bukkan fel, vagy egy csapatban valaki zsinórban betalál. A csomó nem bizonyíték önmagában, csak jelölt, amit gondosan meg kell vizsgálni. Vegyünk egy egyszerű konyhai jelenetet. Szórj le újra egy marékrist. Egyik mosolyogtató meglepetés, a szemek nem egyenletesen oszlanak el. Vannak fészkek. Ha ugyanúgy szórsz le újra, megint lesznek, csak máshol. A csomók tehát nem biztos, hogy rejtett okot jeleznek. Lehetnek az egyenletes véletlen, természetes arcvonásai. Ugyanezért nem gyanús, ha pénzfeldobásnál egymás után több azonos eredmény jön. A hosszú sorozat ritka, de normális. A véletlen nem váltogat udvariasan. A hétköznapokban mindezt gyakran félreértjük. Látunk egy forró kéz jelenséget a sportban, és azonnal ítélünk, az illetőnek most különleges napja van. Néha igaz. Máskor csak a természetes ingadozás éppen látványos mintát rajzolt. A jó kérdés nem az, hogy van-e csomó, mert az szinte mindig lesz. Hanem az, hogy ez a csomó mennyire lenne meglepő akkor is, ha a háttérben nincs külön oké. Ezt hívjuk a háttérzaj mérlegelésének. Ha a zaj is gyakran gyárt ilyen mintát, akkor a csomó önmagában gyenge bizonyíték. Hasonló a helyzet a sokat idézett szomszédsági esetekkel. Egy utcában feltűnően több hasonló jelenség bukkan fel. Gyors emberi következtetés, bizonyára van egy közeli oké. Lehet, de nem szükségszerű. Először érdemes megkérdezni, mennyi a teljes alaparány. Mekkora a vizsgált terület? Hány párhuzamos próba zajlik a városban, az országban? Ha 1000 környéket nézünk, jó eséllyel lesz néhány, ahol a véletlen is kirajzol csomót. Ez nem legyintés, hanem óvatosság, a mintázat önmagában még nem okozat. Egy szelíd trükknél maradva, gondolj a mazsolás kalácsra. Ha nagyot vágsz belőle, lesz olyan szelet, amelyben sok mazsola van, és lesz olyan, amelyikben kevés. A tészta ugyanaz, a mazsolák száma a teljes kalácsban nem változott. A szeletben látott különbség nem követel külön pék magyarázatot. A szelet lehet szerencsés.
A valóságban sokszor így nézünk kisebb területekre vagy rövid időszakokra, szeleteket hasonlítunk, miközben a teljes tészta eloszlását elfeledjük. A félreértelmezés másik forrása a kiválasztási torzítás. Hajlamosak vagyunk épp ott és épp akkor észrevenni a csomót, ahol és amikor már híre ment. Ha valami bekerül a hírekbe, több szem fordul arra, több esetet rögzítenek, és a látszólagos sűrűség nő. Ez az önbeteljesítő figyelem. Nem csalás, csak a figyelem fényszórója. Mint amikor a városban hirtelen mindenhol ugyanazt az autót kezded látni, miután neked is olyan lett. Nem a valóság változott meg, hanem az észlelésed. Hogyan őrizzük meg a józan arányérzéket? Először is tegyünk fel 3 nyitott kérdést. Mekkora a teljes háttér, amihez viszonyítunk? Hányszor próbálkozunk, mielőtt szokatlant kiáltunk? És mennyire szokatlan az, amit látunk, ha a háttér csak véletlen? Ezek nem bonyolult számolások, inkább tisztázó szemlélet. Ha a háttér nagy, a próbák száma rengeteg, a szokatlan pedig a zajban is gyakori, akkor a csomó nem erős bizonyíték. Fontos, a statisztikai óvatosság nem azt jelenti, hogy ne keress okokat. Azt jelenti, hogy ne álljunk meg ott, hogy sok egy helyen, tehát biztosan van rejtett oké. Lehet oké. De az első lépés a kalács metafora, a risszem kísérlet és a háttérzaj kérdéseinek végiggondolása. Ha ezeken túl is marad erős jel, akkor érdemes célzott vizsgálatot tervezni. Ilyenkor már nem csak nézzük a csomót, hanem aktívan próbára tesszük a magyarázatot. És egy kis humor a végére. Ha valaki azt mondja, hogy a pénzérméje biztos trükkös, mert egymás után többször ugyanazt adta, mosolyogva mond, a véletlen nem udvariassági verseny. Mi, ha tényleg sorozatban jön ugyanaz? A lényeg, hogy ne ijedjünk meg a csomóktól. Értsük meg őket. A világ tele van risszemekkel, a csempén és a bölcs megfigyelő tudja, mikor jelentenek valamit, és mikor csak a természetes összeállásukat látjuk. Mit kezd egymással a képzelet és a tény? A jó tudomány olyan, mint egy kreatív konyha, az ötlet az illat, a mérés a recept, ha csak az egyik van, vagy ízetlen lesz az étel, vagy ehetetlen. A képzelet az, ami rávesz, hogy feltegyük a furcsa kérdést, mi lenne, ha? A tény az, ami megállít, amikor elszaladna velünk a ló, nézzük meg, tényleg így történik-e, a kettő együtt működik. Ha nincs bátor elképzelés, nincs új irány. Ha nincs szigorú ellenőrzés, könnyen mese lesz a gondolatból. Olyan ez, mint a zenében, dallam és ritmus. Külön-külön is szépek, de igazi erejük együtt születik. Vladimir Nabokov nem csak regényíró volt, hanem lepkék megszállott kutatója is. A pillangók szárnyán futó, apró rajzolatokat olyan türelemmel írta le, mint másakottát. Itt látszik a híd a két világ között. A költői szem felfigyel a részlet szépségére. A kutató szem pedig megkérdezi, vajon ez a minta összefügg-e a viselkedéssel, a túléléssel, a párválasztással. A képzelet mutat rá, mit érdemes észrevenni. A tények rendje dönti el, mi marad meg a jegyzetfüzetben. Sokan úgy gondolják, hogy a képzelet a laza művészet birodalma, a tény pedig a kemény labor asztala. Pedig mindkettőnek helye van mindkét térfélen. Egy jó fizikus képekben gondolkodik, hullám, rugó, folyó. Egy jó költő fegyelmezett megfigyelő, hőmérséklet, fény, anyag. Robert Musil például mérnöki pontossággal ír a levegőről és a mozgásról, John Milton kozmikus képei pedig bármennyire költőiek fegyelmezett logikával épülnek fel. Lucretiusnál a vers nem díszlet, hanem gondolatmenet, így válik láthatóvá az, ami a szemünk elől rejtve maradna. Képzelj el egy egyszerű, otthoni jelenetet. A konyhaasztalon vízcsepp gördül végig. A fantázia rögtön rajzol, mintha a cseppnek élete lenne. A tények beengedése itt nem rontja el a varást, hanem elmélyíti. Miért húzódik gömbé? Mert a közeg határa és a csepp belseje szeretné a felületet kicsire venni, ezért kerekedik. Ha valaki csak a varást hagyja, elveszíti a megértést. Ha valaki csak a száraz megfejtést mondja, elszáll a kíváncsiság.
A jó tudomány megtartja mindkettőt, a csodát és a magyarázatot. A képzelet egyik legjobb eszköze a gondolatkísérlet. Nem kell labor, elég a fejünk. Megkérdezzük, mi történne, ha a lift kábele elszakadna. Mit érezne az ember odabent? Mi történne, ha a Föld hirtelen kétszer gyorsabban forogna? Ezek a kis mi lenne, ha játékok nem hóbortok. Útjelző táblák. Megmutatják, hol érdemes kísérletet tervezni, mit kell mérni, mire kell vigyázni. A tények pedig vagy megerősítik az elképzelést, vagy visszaküldenek bennünket új ötletekért. Ez az ingajárat tartja életben a haladást. Hogy néz ki mindez az iskolában vagy a munkahelyen? Ha egy gyerek azt kérdezi, miért kék az ég, ne folytsuk el azonnal tankönyvszagú válasszal. Kérdezzünk vissza, mikor a legkékebb? Miért vörösödik naplementekor? A képzelet ilyenkor képeket gyárt füstben szűrődő fény, színes üveg. A tények feladata, hogy elválasszák a jó képet a félrevezetőtől. Ezért erős pedagógiai módszer a kísérletezés, fénysugár, tej a vízben, egy egyszerű lámpa. A gyerek nem csak megtanulja, látja is, hogy a világ nem véletlenül olyan, amilyen. A hétköznapi döntésekben is kettős a szerepük. Amikor új megoldást keresel egy csapatban, a képzelet nyit ajtót, mi lenne, ha csökkentenénk a lépések számát, és átrendeznénk a folyamatot. A tények itt a kipróbálás, időmérés, visszajelzés, összehasonlítás. Ha csak álmodozunk, csinos rajz marad a táblán. Ha csak mérünk, de nem merünk újat képzelni, akkor ugyanazt a hibát mérjük újra és újra precízen, de hiába. A legmélyebb félreértés az, hogy a tény lehűti a képzeletet. Valójában felszabadítja. Amikor tudod, hogy mivel ellenőrzöd magad, bátrabban mersz nagyot gondolni. A zsonglőr sem azért mer 3 labdáról 4-re váltani, mert elengedi a szabályokat, hanem mert a mozdulatai fegyelmezetten pontosak. A pontosság nem póráz a gondolatnak. Biztonsági háló a merész ugrásokhoz. És igen, szabad mosolyogni is. Ha valaki azt mondja, a tények megölik a poézist, nyugodtan válaszolj, a csillagos ég szépségéből semmit nem vesz el, ha tudjuk, miért pislákolnak a fények. Épp ellenkezőleg. A tudás olyan, mint amikor a koncerten nem csak élvezzük a dallamot, de halljuk a hangszerek dialógusát is. A képzelet adja a témát, a tény adja a harmóniát. Együtt szólnak jól. Lehet-e a költészet kozmológia? Ha a világ alakját nem számokkal, hanem képekkel mondjuk el, vajon eljuthatunk ugyanoda, ahová a mérés vezet, egy véges, mégis határtalan térképéhez? A középkor híres költője, Dante a Paradicsom végén egy olyan világképet fest, ahol a mindenség nem végtelen sík, hanem egymásba fűzött gömbök rendszere. Ma úgy mondanánk, egy különös alakú tér, amely nem a végtelenbe vesz, hanem magába görbül. Képzeld el a föld felszínét. Nem látod a szélét, mégis véges, ha sokáig sétálsz, visszaérkezel. A költő sejtése ehhez hasonlít a tér 3-dimenziós változatáról. Nem a kockás papíron terül szét, hanem összezárul, mint egy láthatatlan, nagyra fújt buborék belseje. Hogyan tudja ezt sejtetni a költészet? Úgy, hogy képekben gondolkodik. Gömbök, körök, forgás. Ezek a képek nem díszek, hanem finom modellek. Ha elképzeled, hogy a világ réteges, mint a hagyma, burok a burkon, már is ott jársz a klasszikus, rétegezett égi szférák gondolatánál. A csillagok nem véletlenül mozognak szabályosan, mintha áttetsző, hatalmas gömbök forognának lassan, egymásba illesztve. A kép hibátlanul működött évszázadokig a mindennapi égbolt leírására. Aztán jött a pontosabb megértés. A képből térkép lett, majd precíz koordináták. A különbség nem az, hogy az egyik mese, a másik valóság, hanem az, hogy az egyik nagy ecsettel fest, a másik finom ceruzával rajzol. A költő egyik legerősebb intuíciója, hogy a mindenség közepe és pereme nem két ellentétes hely, hanem egymásra fordulhatnak. Olyan ez, mint egy okos térkép, ahol ha túl messzire haladsz minden irányba, végül nem a semmibe jutsz, hanem vissza azon a ponton túlra, ahonnan elindultál.
Képzeld el, hogy egy hangyát helyezel egy óriási vászondombra. A hangyának minden irányba van útja, határ nélkül. Mégis a felszín véges. A hangya nem lát szakadékot, csak kanyarodó ösvényt. Így lehet a tér egyszerre véges és határtalan. A költő képe ugyanerről beszél, csak emberi léptékben, a világ erői, a rend, a körök ismétlődése mind azt sugallják, hogy a tér nem sík és végtelen, hanem hajlik. Miért fontos ez ma? Mert megmutatja, hogy a tudás nem egyetlen kapun át érkezik. A költői kép képes megfogni egy nagy szerkezetet ott, ahol a számok még nincsenek a kezünkben. Nem pótolja a mérést, de elindít. A képzelet megcsillantja, milyen lehet a világ, a mérés pedig kiválasztja, melyik kép marad a falon. A költői kozmológia történelmi példája annak, hogy a jó kérdés előbb születik meg, mint a jó képlet. A kérdés, lehet-e a tér úgy záródni, hogy közben sehol sincs fal? A válasz igen, elvben lehetséges, és a modern gondolkodás tényleg talált ilyen megoldásokat. A hétköznapokban ismered ezt az érzést. Amikor éjszaka körbe-körbe sétálsz egy nagy parkban, észreveszed, hogy hiába kanyarogsz, mégis ugyanazok a padok térnek vissza. Nem azért, mert keveset mentél, hanem mert az út bezárul. A tér szerkezete dönt. A költőpont ezt tanítja, néha a világ alakja fontosabb, mint az, hogy épp merre és milyen gyorsan haladunk benne. A kör nem puszta forma, hanem törvény. Ha megérted, miért kanyarodik vissza minden, jobban érted azt is, miért rendeződnek pályára az égi testek, és miért ismétlődnek a ritmusok az égbolton. Van a képben egy finom etikai tanulság is. A költő világában a mozgást nem csupán külső húzás adja, hanem egy belső rendező elv, nevezzük szeretetnek, rendnek, belső hajtóerőnek. Fordítsuk le hétköznapra. Nem mindig a kívülről jövő parancs visz előre, hanem az, hogy értjük a szerkezetet, és együtt mozgunk vele. Ha tudod, milyen alakú a feladat, nem rángatod, hanem okosan letolod a dombon, mint egy guruló hordót. A világ szerkezetére figyelni sokszor hatékonyabb, mint izomból neki menni. És egy mosolya végére. Ha legközelebb valaki azt mondja, a költészet csak szép beszéd, gondolja csillagos égre. A költői kép nem csupán dísz. Régi időkben ez volt az a nyelv, amelyen az emberek először mertek nagyot gondolni a mindenségről. A képzelet kijelölte az irányt, a tapasztalat igazította a pályát. Így ért össze a két világ, a szív és a mérés. A költészet, ha jól kérdez, nem a tudomány ellenfele. Erős társa abban, hogy felismerjük, a mindenség formája nem csak szám, hanem kép is, amely a fejünkben születik meg, mielőtt a műszerek megerősítik. Miért tisztesség nem publikálni? Amikor egy gondolat még nyers tészta, nem sütjük rá a pecsétet, a jó tudós nem a csendet szereti, hanem a pontosságot. A közvélekedés szerint a felfedezés akkor létezik, ha már megjelent valahol. A valóság szelídebb és fegyelmezettebb. Vannak ötletek, amelyeknek jót tesz az érlelés. Vannak jegyzetek, amelyeket jobb fiókban hagyni, mert nem elég meggyőzőek, nem elég stabilak, vagy egyszerűen túl sok bennük a kérdőjel. Ez nem gyávaság. Ez szakmai önfegyelem. Ahogy egy pék sem adja oda a félig kelt kalácsot, úgy a gondolkodó sem kéri ki a tapsot félbiztos állításokra. Gondoljunk a nagy klasszikusra, aki nem csak a vonzás törvényeit írta le, hanem megszállottan jegyzetelt a természet rejtett átalakulásairól is. Anyagok keveredtek a lombikban, fémek viselkedése változott, és a kísérletező elme azt kutatta, vajon van-e mögöttük közös rend. Ezek a jegyzetek hatalmas mennyiséget tettek ki, mégsem váltak nyilvános tanítássá. Miért? Mert a tapasztalat nem állt össze elég erős elméletté. A kísérletek izgalmasak voltak, de nem rajzoltak tiszta térképet. A döntés, hogy ebből nem lesz publikált tananyag, nem vereség volt, hanem tisztelet a bizonyosság iránt. Ugyanez a fegyelem látszik a történelem iránti szenvedélyben. A múlt eseményeinek rendjét időrendbe foglalni csábító feladat. A számok sorba állnak, a szövegek látszólag összeillenek.
A gond ott kezdődik, amikor a mozaikdarabok közti hézagokat túl bőségesen pótolja a képzelet. A felelős kutató ilyenkor megáll, amíg nem elég erős az összekötés, amíg nincs kellő számú, független bizonyíték, addig nem emel ítületet. Az utókor persze látott ilyen kéziratokat megjelenni a szerző halála után, de éppen ez a tanulság, ő maga életében nem tette rá a pecsétet. Tudta, hogy a tudomány becsülete nem a zajos közlésben, hanem a megfontolt állításban rejlik. A hétköznapi életben ez a magatartás nagyon ismerős. Egy tanár nem ad ki feladatlapot, ha hibás a megoldó kulcs. Egy mérnök nem indít hidat forgalomba, ha a próbaterhelés ingadozik. Egy orvos nem ígér biztos gyógyulást, ha az adatok vegyesek. A szakmák mélyén él egy közös erény megállni és azt mondani, még nem tudjuk elég jól. Aki ezt kimeri mondani, nem gyenge, hanem megbízható. De akkor hol a helye a félkész eredményeknek? Nem a szemétben, hanem a műhelyben. A negatív vagy bizonytalan kimenetel is érték. Visszajelzés. Útjelző. A gond nem a kételj, hanem az, ha a kételyt végső válaszként áruljuk. Képzeld el a labor és a folyosó különbségét. A laborban mindent megbeszélünk, mi nem működött, hol akadt el a mérés, mit kellene másként csinálni. A folyosón viszont csak azt mondjuk el, amiben már biztosak vagyunk. Ez nem képmutatás. Ez a kommunikáció rétegeinek tisztelete. Van egy finom pszichológiai motívum is. A hírnév, a verseny és a kíváncsiság együtt néha arra csábít, hogy a bizonyíték előfusson a bizonyosság előtt. A jó ellenszer a lassítás. Külső visszajelzés kérése. Mások ismétlése. Ha egy állítás csak addig áll, amíg a saját kezünkben van, akkor nem áll elég szilárdan. A megismételhetőség nem rideg akadékoskodás, hanem biztonsági öv. Aki bekapcsolja, messzebbre merészkedhet. Érdemes itt kimondani a lényeges különbséget, a merészség nem azonos a sietséggel. Merész az, aki nagyot kérdez, de kész sokáig dolgozni a válasz tisztaságán. Sietős az, aki kicsi bizonyítékból nagy következtetést ad el. A tudomány előrehaladása a merész kérdéseknek és a lassú tisztázásnak a tánca. A jó ritmushoz néha csend is kell. Mi ebből a személyes tanács? Őrizd meg a műhelyerkölcsöt a saját életedben. Ha új módszert próbálsz az osztályban, előbb teszteld kicsiben. Ha csapatot vezetsz, vállald be, hogy bizonyos ötletek még nem készek a bemutatóra. Ha vitában vagy, mondd bátran, eddig látok tisztán, ezen túl már feltevés. Ez az egyszerű mondat bizalmat épít. A hallgató érzi, hogy nem eladni akarod a térképet, hanem együtt rajzolni. Végül egy mosolygós kép, képzeld el a zenészt, aki addig nem visz ki új dalt a színpadra, amíg nem ül a ritmus. Nem azért, mert szégyenlős. Azért, mert szereti a közönségét, és tudja, hogy a zene akkor hat, ha a dob és a basszus együtt lüktet. A tudományban a dob a mérés, a basszus a bizonyosság. A dallam lehet bátor és újszerű, de a ritmust nem érdemes elsietni. Ezért tisztesség néha nem publikálni. Mert a csönd a jó állítás előszobája. És a bizalom forrása. Mekkora érték a tévedés? Lehet-e, hogy éppen azok a lépések visznek előre, amelyekről kiderül, nem pontosak, nem teljesek, sőt néha félre is vezetnek? A rövid válasz igen. A hosszú válasz, a tévedés nem szégyenfolt, hanem munkaeszköz. Olyan, mint a másolópapír, amelyen ott marad a próbálkozás nyoma nem azért, hogy kifüggesszük, hanem hogy lássuk, merre ne menjünk tovább, és hol kell pontosítani a gondolatot. A tudomány nem a tévedések hiányától lesz erős, hanem attól, hogy mit kezd velük. Kezdjük egy konyhai képpel. Új sütit próbálsz. Az első tepsi szétterül. A második túl száraz. A harmadik végre puha, illatos, pont olyan, amilyet elképzeltél. A recept nem a semmiből született. Hibák sorából állt össze. A különbség csak annyi, hogy nem állítod be a kudarcot diadalként. Tanulságként kezeled. A laborban ugyanez történik.
A kísérletek nagy része nem hoz ünneplésre érdemes eredményt. De minden nem pontosítja, hol van az igen. Klasszikus példa Einstein világa. Ő maga jó ideig nem lelkesedett a fekete lyuk gondolatáért. Túl furcsa volt, hogy a tér és az idő olyan mértékben hajoljon meg, hogy még a fény se tudjon távozni. A gyanakvás érthető volt. A körülötte dolgozó közösség viszont tovább kérdezett, finomított, számolt, és egyre több jel mutatott arra, hogy ezek a különös égi objektumok nem csupán elméleti játékok. Később a tér rezdülései, a gravitációs hullámok is megérkeztek a mérőműszerekhez. Mit látunk ebben? Nem hősies pálfordulást, hanem a módszer erejét. Egy óriási elme gyanakodása nem akadály volt, hanem szűrő. A közösség pedig addig csiszolt, amíg a valóság döntött. A tévedés 3 arca különösen hasznos. Az első a mérési hiba. Amikor a mérleg kicsit csal, a vonalzó nem pontos, a kérdőív túl homályos. Ezeket javítani kell, és kész. A második a modell hibája. Ilyenkor a térkép nagyjából működik, de bizonyos helyzetekben csendben elromlik. Mint a várostérkép, amely külterületen már nem informál. A harmadik a koncepcionális tévedés. Itt már az alapfeltevés szorul cserére. A 3 közül az első 2 a mindennapi karbantartás része. A harmadik ritkább, de nagyot fordít a látásmódon. Mindhárom hasznos, ha világosan meg tudjuk nevezni, melyik történt. Hogyan teszünk különbséget? Úgy, hogy előre kimondjuk, mit várunk. Mielőtt egy állítást kipróbálunk, leírjuk a mérés tervét, a döntési szabályt, és azt is, milyen ellentétes kimenetel bizonyítaná, hogy a sejtésünk nem állja meg a helyét. Ez olyan, mint a házfelújításnál az árajánlat. Nem azért készül, mert bizalmatlanok vagyunk, hanem hogy a végén ne a benyomás döntsön. A módszeres előkészítés nem veszi el a kutatás romantikáját. Csak világosabbá teszi, mikor van okunk tapsra. A hétköznapokban is rengetegszer segít, ha a tévedést nem ellenségnek, hanem információnak tekintjük. Egy tanórán, ahol új magyarázatot próbálsz, a diákok arca a tükör. Ha üveges szemmel néznek, nem az osztály hibás, hanem a megközelítés. Válts képet, példát, ritmust. Egy csapatmunkában, ahol a folyamat akadozik, ne szégyeld visszagombolni a kabátot a legelső gombnál. Nézd végig, melyik lépés ad felesleges súrlódást. A tévedés itt iránytű, megmutatja, hol vesztünk energiát. És a humor. Közben az is segít. A legjobb laborokban természetes, hogy a falon ott lóg a kudarcok táblája. Nem szégyen, hanem emlékeztető. Mintha azt mondaná, nyugi, mindenki ront. A kérdés az, hogy tanultál-e belőle. Egy apró rituálé sokat ér, amikor valami nem jött be, mondd ki hangosan, mi volt a jó a rosszban. Mit tudunk most, amit tegnap még nem tudtunk? Ez az egy mondat átfordítja a hangulatot. Fontos félreértést is tisztázzunk. A bátor gondolkodás és a tévedés elfogadása nem azt jelenti, hogy bármit kijelentünk, aztán bállat vonunk. Épp ellenkezőleg. A bátor gondolat útlevele a szigorú ellenőrzés. Ha valami tényleg új, akkor kibírja a próbát. Ha nem bírja, még jobb, hogy most derült ki, és nem akkor, amikor híd épül rá. A tévedés időben jelzi, hol kell erősíteni. A tudomány így válik megbízhatóvá, nem azzal, hogy hibátlan, hanem azzal, hogy javítható. Van ebben egy mélyebb emberi tanulság is. Ha a saját elménkben engedélyt adunk a korrekcióra, kevésbé ragaszkodunk a szerephez, hogy mindig igazunk legyen. Felszabadító érzés. A beszélgetések higgadtabbak, a döntések rugalmasabbak, a közösség bizalma nő. A tévedés tisztelete nem puhaság. Tartás. Azt üzeni, fontosabb a valóság, mint az egónk. Végül egy kép, hogy megmaradjon. Képzeld el, hogy hegymászók vagytok ködben. A rossz ösvény nem ellenség. Jelzés. A ködben minden rossz lépés kirajzolja, merre nem vezet az út, és ezzel épp a jó irányt erősíti.
A tudományos gondolkodás ugyanígy halad, a tévedések szélén felragyog a helyes ösvény széle. És amikor végre kitisztul a levegő, nem szégyen marad utánunk, hanem tiszta nyomvonal. Kell-e filozófia a tudománynak? Igen, mert a filozófia adja a játékszabályokat, amelyek nélkül a legszebb kísérlet is csak ügyes trükk maradna. A filozófia nem poros szivacs a táblán, hanem keret. Meghatározza, mit nevezünk bizonyítéknak, mit hívunk oknak, és mikor mondjuk ki tiszta lelkiismerettel, hogy ezt most már értjük. Olyan, mint a foci szabálykönyve, lehet bármilyen gyors a csapatot, ha nem tudod, mikor lesz, káosz lesz a pályán. A tudományban lesz az, hogy mi számít megfigyelésnek, hogyan különítjük el az okot a puszta együttmozgástól, és miért elég erős egy érv ahhoz, hogy elfogadjuk. Kezdjük a fogalmak rendbetételével. Ha a hőmérsékletet meleg érzetként kezeled, összekevered a szubjektív élményt a mérhető mennyiséggel. A filozófiai tisztázás itt annyit tesz, válasszuk szét az érzést és a mérést. Az egyik az ember, a másik a műszer világa. Ugyanez történik, amikor az intelligencia vagy a tudat szóról beszélünk. Ha nincs pontosabb jelentésük, mindenki másra gondol, és a vita futó homok lesz. A filozófia nem elveszi a varást, hanem megfogja a fogalmakat, mint a zongorista a hangokat, és attól lesz dallam, hogy nem csúsznak szét. A következő nagy pálya a bizonyítás és a cáfolhatóság témája. Mire mondjuk, hogy valamit alátámasztanak a tények? Nem elég azt gondolni, hogy nekem ez így logikus. Kell egy szabály, előre megmondjuk, milyen kimenetel erősíti a sejtésünket, és milyen kimenetel szól ellene. Olyan ez, mint amikor vizsgadolgozatot javítasz, előre megvan a pontrendszer, nem utólag hajlítod a mércét. A filozófiai fegyelem itt egyszerű, a szabályt a dobás előtt írjuk le, nem utána. Így a kudarc is tudás lesz, nem vereség. A harmadik terep az oké-okozat kérdése. A hétköznap tel is tele van együttmozgásokkal, ahol több fagyit esznek, ott több a napszemüveg is. De nem a fagyi okozza a napszemüveget, hanem mindkettő a napsütéshez kötődik. A filozófia megtanít különbséget tenni a tényleg okozó tényező és a csak vele együtt változó jel között. Ehhez eszközt ad ellenpéldák, kontrollcsoportok, gondolatkísérletek. Nem bonyolítás ez, hanem a csalódások ellenszere. Mint a répasütésnél a hőmérő, nélküle is lehet próbálkozni, de könnyű túlkapatni. A filozófia a határkijelölés tudománya is. Mi különbözteti meg a kipróbálható, leszámlálható állítást a szép, de mérhetetlen képtől? Amikor egy tárgycsoportot átnevezünk, gondolj a bolygó szóra és egy bizonyos jéghideg, kis égitest sorsára, nem puszta cinkecseréről van szó. A definíció mögött mérési szabályok, megfigyelési követelmények állnak. Ha a határokat ügyesen húzzuk meg, a térképünk használhatóbb lesz, ha slamposan, a vita önismétlő körhintává válik. És itt jön a mérés filozófiája. Minden műszer mögött egy hallgatólagos feltételezés ül, mit tekintünk azonosnak, mennyi hibát fogadunk el, mitől számít két mérés összevethetőnek. Amíg ez nincs kimondva, addig két labor könnyen úgy beszél el egymás mellett, mint két zenész, akik külön hangnemet játszanak. A filozófiai réteg nem luxus, hanem ödeptör, összeilleszti a hangszereket. A modellek világa szintén kérdez. Amikor térképet alkotunk a jelenségről, valamit mindig leegyszerűsítünk. A bölcs kérdés itt nem az, hogy igaz-e a modell, hanem az, hogy hol igaz elég jól. Ez a világ menüjének gondozása, melyik modell jó gyors ebédnek, gyors becslés, melyik ünnepi vacsorának, precíz előrejelzés. A filozófia nem fanyalog, hogy egyszerűsítettél. Azt kéri, írd rá a dobozra az összetevőket és az adagolást. De mire jó ez az osztályteremben, a műhelyben, a nappaliban? Például amikor vitázunk egy társadalmi kérdésről, és valaki a saját élményét akarja általános törvényként eladni. Filozófiai reflex, elválasztjuk az egyedi esettanulmányt a rendszerszintű állítástól. Vagy amikor valaki azt mondja, sok ismerősömnél így volt, tehát mindenkinek így van. Itt lép közbe a fogalom és módszertisztítás.
Kérdések, nem pörölycsapások. Mit jelent a sok? Mekkora a minta? Milyen lenne az ellenpélda? A beszélgetés így higgadtabb és gyümölcsözőbb. Az etika is filozófiai terep, és nem dísz a tetején. Ki vállalja a felelősséget egy új eljárás kockázataiért? Milyen transzparencia jár a betegeknek, a felhasználóknak, a diákoknak? A tudomány ereje nem csak a találmány, hanem a felelősségteljes bevezetés. A filozófiai gondolkodás itt féklámpa, nem állítja le az autót, csak jelzi a mögöttünk jövőknek, mikor lassítunk. A legszebb talán mégis az, hogy a filozófia bátorít. Aki érti a játékszabályokat, mer nagyot lépni. A gondolatkísérlet nem pótcselekvés, hanem útvonaltervezés. A valószínűségi érvelés nem varázsige, hanem térkép a ködben. A fogalmi tisztázás nem szőrszálhasogatás, hanem biztos talaj a gyors futáshoz. A filozófia nem föléd áll, hanem alád rak egy stabil deszkalapot, hogy messzebbre ugorhass. És egy könnyed zárókép. A labor a konyha, a filozófia a receptfüzet. Tudsz főzni nélküle is, csak gyakrabban égsz oda. Ha viszont van recepted, bátrabban improvizálsz, mert tudod, mi tartja össze a tésztát, és mikor kell hozzá egy csipet só. A tudomány és a filozófia jó páros, az egyik mér, a másik értelmez. Együtt nem csak működő válaszokat adnak, hanem megtanítanak jobban kérdezni. És a jó kérdés, ezt már tudjuk, félmegértés. Mérgező-e a mi ők mániája? Amikor a világot két dobozra osztjuk, gyorsnak tűnik a döntés, de közben elveszítjük a valóság finom részleteit, s vele együtt a jó megoldások esélyét. A mi ők gondolkodás kényelmes. Meleg takaró. Ad tartozást, ad erőt. Csak éppen drága. Mert közben levágja a valóság éleit, észrevétlenné teszi a kivételeket, és olyan, mintha szemellenzőt kapnánk. A tudomány ettől óckodik. Nem azért, mert minden határt el akar tüntetni, hanem mert tudja, a természetben a határok többnyire nem falak, hanem hártyák. Átjárhatók. Rugalmasak. Okosan engednek. Képzeld el a bőrt. Nem beton. Hártya. Véd, de lélegezni is hagy. Ilyen a jó közösségi határ is. Megóv, de átengedi azokat a dolgokat, amelyekre szükség van, eszmék, módszerek, tapasztalatok. Amikor a határt kőfalnak képzeljük, a rendszerbe fülled. Elindul a gondolatok szegényedése. Csak a mi módunk az igazi érvelés ilyenkor ugyanúgy szegényít, mint amikor a laborban azt mondjuk, elég egyetlen mérés. Nem elég. Sokféle nézőpont kell, mert a jelenségek is sokfélék. A mi ők szemlélet másik baja, hogy kiszedi a középső hangokat. Mintha a zenekarból kiiktatnánk a brácsát. Maradna a basszus és a hegedű, és minden szám harsányabb lenne, de szegényebb is. A valóságban a legtöbb ember több csoporthoz kötődik egyszerre. Valaki lehet helyben gyökeres, és közben kíváncsi az újra. Lehet nemzeti érzelmű, és közben nyitott a szomszéd kultúrájára. Lehet óvatos a változással, de kész meghallgatni az érveket. Ezek a középső hangok tartják össze a társadalom dallamát. Amikor a mi ők felfalja őket, a vita rikácsolássá válik. Hétköznapi példa. Gondolj az iskolai csapatjátékra. Ha az mi csak a saját gólunknak tapsol, de nem érdekli a játék szépsége, gyorsan unalmas lesz a meccs. Az okos mi már a pályán figyel, tiszteli a szabályt, tudja, hogy a bíró nem ellenség, és még az ellenfél jó megoldását is képes elismerni. Nem puhaság, hanem játékintelligencia. Ugyanez a munkahelyen, ha a részlegek mi ők ként méznek egymásra, a cég lassú lesz. Ha hártyaként működnek a határok, a tudás átfut, és mindenki gyorsabban tanul. A tudomány története tele van példával arra, hogy a határok átjárhatósága hozta a nagy ugrást. Amikor a matematika találkozott a csillagászattal, új mozgásképek születtek. Amikor a fizika párbeszédbe lépett a kémiával, új anyagfogalmak születtek.
Amikor a biológia kezet fogott a statisztikával, megszületett a korszerű orvosi gondolkodás. Ezek nem hazaárulások. Ezek jól hangolt hártyák. Az ötletek átlélegeznek rajtuk, és a rendszer ettől élő marad. De mi legyen az identitással? Jogos kérdés. Az identitás nem kell, hogy kőfal legyen. Lehet olyan, mint a folyómeder. Kijelöl, vezet, formál. Közben a víz árad, apad, új patakok csatlakoznak, és mégis felismered a folyót. Egy közösség ettől nem tűnik el. Épp ellenkezőleg gazdagodik. A zárt mi gyakran azért fél a keveredéstől, mert a rend elvesztésétől tart. Csak hogy a rend nem ragasztószalag. A rend inkább ritmus. Akkor marad meg, ha van mozgás. Van még egy pszichológiai csapda. A mi hők szemlélet egyszerű és jutalmazó. Az agy szereti. Gyors döntést ad. De ugyanezért veszélyes is. Megspóroltatja a kérdéseket, kik a mi betartozók. Ki dönt erről? Meddig tart a kör? Mi a cél? Ezek nélkül a mi könnyen válik eszközzé a düh és a félelem felerősítésére. A jó ellenszere a kíváncsiság. Nem ellenségkeresés, hanem helyzetfeltárás. Rákérdezni az adatokra, a történelmi példákra, a tényleges következményekre. Olyan ez, mint amikor a konyhában nem a hangerő dönt, hanem az íz. Mit tehetünk a mindennapokban? 3 egyszerű szokás sokat számít. Először, amikor őket mondunk, tegyünk mellé egy pontosítást, kik ők, honnan tudjuk, mi a forrás. Másodszor keressünk ellenpéldát a saját állításunkra. Ha gyorsan találsz ilyet, finomítsd a mondatot. Harmadszor különítsük el az embereket a gondolatoktól. Egy rossz érv nem rossz ember, csak rossz érv. Ettől a vita nem puhább lesz, hanem pontosabb. És a humor. Segít. A mi hők gyakran komor, mert a félelem tartja egyben. A könnyed, mégis tiszteletteljes humor fellazítja a betonfeszültséget. Mint amikor a buszon valaki udvariasan arrébb lép, és hirtelen több helyünk lesz. Nem gúny kell, hanem oldás. Egy mosoly, egy jó kérdés, egy tiszta példa. A cél nem az, hogy minden különbség eltűnjön. A cél az, hogy a különbségek okosan kapcsolódjanak. Végül egy kép, ami megmarad. Képzeld el a társadalmat, mint egy nagy kertet. A sövények nem azért vannak, hogy senki ne lásson át, hanem hogy a szél ne törjön mindent. A jó kertben kapuk is vannak. Átjárók. A mi nem attól erős, hogy minden kaput lakatra ver. Attól erős, hogy tudja, mikor érdemes kinyitni. Mert aki kinyitja a kaput az érvekre, az adatokra, a másik tapasztalatára, az végül nem gyengül, hanem tanul. És ettől marad élő. Szabadok vagyunk-e, és mit jelent ez a gyakorlatban? A mindennapi döntéseink nem a semmiből pattannak elő, keretek között választunk, és épp a keretek megértése adja a mozgásterünk valódi erejét. Reggel a konyhában állsz, kávé vagy tea, busz vagy bicikli, kabát vagy pulóver. Nem kockán vetünk sorsot. Hat ránk az alvás, az időjárás, a naptár, a pénztárca, a kedv. Mégis ezek között valóban választunk. A szabadság hétköznapi arca az, hogy több lehetséges úton indulhatunk el, és képesek vagyunk a számunkra célra vezetőre ráfordulni. A nagy elméletek nyelvén sokáig úgy tűnt, mintha a világóramű lenne. Ha mindent tudnánk, a pontos állapotokat és a hatásokat, elvben kiszámolhatnánk, mi következik. A gond az, hogy mindent soha nem tudunk, és a természet sok helyen érzékeny a legkisebb eltérésre is. Egy apró bizonytalanság elég, hogy a pálya később teljesen másfelé fusson. A világ nem kártyavár, de nem is símpálya. Inkább domboldal, a gurulólabda útját befolyásolja az indulópont, a fűszálak, a göröngyök. Ilyen térben a szabadság nem mese. Annak a tere, hogy okosan belenyúljunk a folyamatokba. Mit jelent ez a saját életünkben? Hogy a szabadság és a felelősség barátok. A szabadság nem az, hogy bármit megtehetünk bármikor.
Inkább az, hogy felismerjük, mely pontokon alakítható a helyzet. Olyan ez, mint a váltókar a vasútnál. Egyetlen kézmozdulat, és a szerelvény hosszú kilométerekkel később másik városban köt ki. A jó döntés ritkán heroikus ugrás, gyakrabban kicsi, időben hozott korrekció, amely később óriásinak látszik. A tudomány itt nem elvesz, hanem felszabadít. Ha megértjük, hogy a jelenségek sokszor valószínűségi mintázatban állnak össze, bátrabban tervezünk. A busz nem véletlenszerűen jön-megy, mégis változik a menetidő. A tanulás nem varázsütés, mégis vannak gyorsabb és lassabb napok. A szabadság azt jelenti, tudjuk, hogy a környezet billeg, ezért úgy szervezzük a napot, hogy a billegés minket segítsen. Például pufferidőt hagyunk, és nem egymás hegyére szervezzük a feladatokat. Nem gyávaság ez, hanem kreatív mozgástérnövelés. A döntés minőségét az információ emeli. Aki jobban méri a saját világát, annak nagyobb a szabadsága. Ha tudod, mikor vagy friss, mikor vagy szétszórtabb, oda sorolod a nehéz és a könnyebb feladatokat. Ha megfigyeled, hogy délutánra hajlasz a halogatásra, előre beépítesz rövid sétát, levegőcserét. A mérés itt nem hideg. Emberbarát tükör. Nem minősít, hanem visszajelez, ezen a ponton érdemes finoman elfordítani a váltókart. És mi a helyzet a szabad akarattal? A saját élményünk világos, érezzük, hogy választhatunk. A biológia azt mondja, az agy mintázatokat épít, múltbeli tapasztalatokból javaslatokat ad. A szabadság itt abban áll, hogy felül tudjuk vizsgálni a javaslatokat. Képesek vagyunk megállni egy pillanatra, ránézni a következő lépésre, és szükség esetén másikat választani. Ez a pillanat a kulcs. Nem hosszú, nem drámai, de döntő. Amikor belép, már nem a megszokás vezet, hanem a cél. A közösségi életben a szabadság nem szóló produkció. Egy osztály, egy csapat, egy család akkor szabad, ha a szabályai okosan megtámasztják az egyéni döntéseket. Nem láncok, hanem kapaszkodók. Gondolj egy tanulócsoport rendjére, rövid, átlátható keretek, tiszta visszajelzés, és benne sokféle út ugyanahoz a célhoz. Ilyenkor a közös ritmus nem elvesz az egyénből. Ellenkezőleg növeli a mozgásteret, mert kevesebb energiát visz el a káosz. A szabadság érzelmi oldalának is van tudománya. Aki túlterhelt, beszűkül a figyelme, és ilyenkor úgy érzi, nincs választása. Egy rövid pihenő, egy mély levegő, egy üdítő mozdulat, és visszatér a horizont. A fizikai test állapota nem külön ügy. Része annak, hogy mennyire látjuk meg a lehetőségeket. A jó hír, ez tanulható. Nem kell mindig erőből fordítani, néha elég a ritmus cseréje. Mindez nem azt jelenti, hogy bármit elérhetünk puszta akarattal. A valóság korlátokkal dolgozik, idő, anyagiak, mások szabadsága. A bölcs döntés nem tiltakozik a korlátok ellen. Feltérképezi őket, és abban keres utat, ami adott. Ez nem meghajlás. Mesterség. Mint a vitorlázás, a szelet nem mi adjuk, de a vitorla állása a mi kezünkben van. A jó irányhoz tudás, türelem és kíváncsiság kell. Egy kedves, hétköznapi próbatétel a végére. Ha legközelebb fontos választás előtt állsz, mondd ki hangosan, mi a cél, milyen lehetőségek vannak, és mi lenne a legkisebb lépés, amely ebbe az irányba mozdít. A hangosan kimondott cél letisztítja az ajt. A kicsi lépés pedig belendít. A szabadság nem nagy szavakban lakik. Apró, következetes fordításokban. És amikor ezek összeadódnak, egyszer csak észreveszed, nem sodródsz. Kormányozol. Meddig ér a tudomány felelőssége a közéletben? A kutató dolga csak mérni és jelenteni, vagy néha kötelessége beleszólni a döntésekbe is. A rövid válasz, a mérés a kiindulópont, a közlés a híd, a felelősség pedig ott kezdődik, ahol a tények találkoznak az emberek életével. A tudomány nem párt. Nem kampány. De nem is elefántcsontorony. Olyan, mint egy jól beállított iránytű, nem mondja meg, hova kell menni, de azt igen, merre van észak.
És ha az észak folyton mást mutat a szép brosúráknál, akkor a kutatónak nem csupán joga, hanem morális feladata is jelezni, a térkép nem stimmel. Kezdjük az alapokkal, a tény közlése és a döntés két külön műfaj. A tény azt mondja, ennyi az átlag hőmérsékletemelkedés, ennyi a szén-dioxid aránya, ekkora a kockázat, ha nem teszünk semmit. A döntés azt mondja, mit áldozunk fel, mit védünk meg, milyen igazságos elosztást vállal a közösség. A kettőt összekeverni hiba. De szétválasztani úgy, hogy ne beszéljenek egymással, még nagyobb hiba. A jó rend az, hogy a tények kijelölik a lehetőségek terét, a közösségi vita pedig választ a lehetséges utak közül. A kutató ilyenkor nem főszereplő, hanem karmester. Ütemet ad, hogy a hangszerek érdekek, értékek, célok ne falsoljanak. Mi a kutató minimum felelőssége? 3 dolog. Először átláthatóan közölni a bizonytalanságot. Nem gyengeség, ha megmondjuk, mekkora a hibahatár, mi az, amit még nem látunk tisztán. Ez olyan, mint a hegyi túrán a köd, nem szégyen, ha jelzed a társaidnak, hol sűrűbb, hol ritkább. Másodszor különválasztani a mérési eredményt a saját értékválasztástól. Kimondani, hol végződik az edatcsor, és hol kezdődik az emberi preferencia. Harmadszor időben szólni, ha az adatok szerint kockázatos irányba fordul a helyzet. Az időzítés életbevágó. A túl korai riasztás fárasztó, a túl késői katasztrófa kapu. Vegyünk egy konyhai képet. Fő a leves. A hőmérő mutatja, hogy túlmelegedett. A séf még vitatkozhat, mennyire pikáns legyen az íz, de a hőfok jelzés nem vélemény. Információ. Ha a hőmérőt kidobjuk, nem lesz több szabadságunk, csak több odaégés. A közéletben a tudomány ilyen hőmérő. Amikor a levegőszennyezésről, az éghajlat alakulásáról, a járványok mozgásáról beszél, nem politikai pamfletet ír. Hőmérő. És ha az értékvita figyelmen kívül hagyja az eszközjelzését, nem bátor, hanem vakmerő. Hol a határ? Mikor lép túl a kutató a saját szerepén? Akkor, ha a tények közlése helyett eszközzé válik egy politikai tábor szolgálatában. Ha szelektál az adatok között a szerint, kitapsol neki. Ha címkéz embereket a helyett, hogy a jelenségről beszélne. Itt borul a bizalom. A kijárat mégsem az, hogy a kutató hallgasson. A kijárat az, hogy a kutató következetesen tartja a módszert, teljes edatcsor, nyílt bizonytalanság, reprodukálható számítás és világos elválasztás a saját állampolgári véleményétől. Gyakori ellenvetés, nem akarjuk, hogy a kutató politizáljon. Érthető aggodalom. De téved, aki azt hiszi, hogy a valóság kimondása már politizálás. Ha a hegedűs jelzi, hogy hamis a hang, nem politikát csinál, csak zenét véd. Ugyanez a légszennyezésnél, az ivóvíznél, a járványgörbéknél. A kimondott tény nem párt. A kimondott tény kapaszkodó mindenkinek, aki jó döntést szeretne. Van itt egy finom etikai kérdés is, mi történik, ha a tények ütköznek a rövid távú kényelemmel. A kutató felelőssége ilyenkor kettős. Empatikus nyelven szólni, nem lekezelni, nem moralizálni, és közben nem feladni a lényeget. Nem a bűnbak keresés a cél, hanem a pálya korrekció. A jó kommunikáció itt nem csomagolópapír. Része a szakmának. Aki bonyolult ügyben világosan beszél, hidat épít a labor és a nappali közé. Fontos még a konfliktus érdek tisztasága. Aki pénzt vagy előnyt kap egy döntéstől, annak átláthatóan vállalnia kell, honnan érkezett a támogatás. Nem azért, mert a kutató gyanús, hanem mert az ember bármilyen jó szándékú hajlamos kedvezni annak, aki eteti. A napfény itt nem gyanúsítás. Fertőtlenítés. Ha minden érdek a felszínen van, a vita tisztább, a döntés erősebb. És mi a polgár szerepe? Nem passzív fogyasztó. Kérdezni joga van. Sőt, kötelessége. Mit mértek? Hol a módszer leírása? Van független ellenőrzés. Mennyire általánosítható az eredmény? Ezek a kérdések nem akadékoskodás.
Ugyanaz a minőségbiztosítás, mint a hídnál a próbaterhelés. Minél több a jó kérdés, annál jobb a közös döntés. A végére egy könnyed, mégis találó kép. A közélet nagy zenekar. A politikus a szólista, a közösség a kórus, a tudomány a hangolókulcs. A szólista akár el is kezdi a dalt hamis hangolás mellett, de abból fülrepesztő előadás lesz. Ha viszont előbb hangolunk, a dallam nem csak szebb, hanem tartós is. A tudomány felelőssége tehát idáig ér, pontosan, nyitottan, időben jelezni és ragaszkodni ahhoz, hogy a hangolás ne legyen dísz, hanem a mű része. A döntés ezután következik. De aki jól hangolt, annak a döntései is tisztábban szólnak. Miért fontosabb néha a kedvesség, mint a szabály? A szabály rendet ígér, a kedvesség embert ad a rendnek, amikor a kettő ütközik, a jó döntés az, amelyik a kárt csökkenti és a méltóságot megőrzi. Képzeld el, hogy esik az eső, és valaki botra támaszkodva toporog a zebránál. A lámpa még piros. A forgalom ritka. Te ott állsz mellette. A szabály azt mondja, várj. A kedvesség azt mondja, szólítsd meg, kísérd át, amikor biztonságos. Nem törvényt dicsőítünk vagy szegünk. Emberséget gyakorlunk. A lényeg a szabályeszköz. A cél az ember. A szabályok azért vannak, hogy sok külön akarat összehangoltan működjön. Mint a kotta a zenekarnak. Ha mindenki improvizál, káosz lesz. Mégis a kotta sem ír le mindent. A karmester néha lassít, néha belépést kér. A kedvesség ilyen karmester. Nem lerombolja a rendet, hanem finoman igazít rajta, amikor a helyzet másképp nem oldható meg veszteség nélkül. Iskolai jelenet. Késik egy diák, és remeg a keze. A házirend világos. A tanár mégis mérlegel. Mi csökkenti most a kárt? Egy beírás, ami csak szégyent szül, vagy egy csendes beszélgetés óra után, amelyben kiderül, mi történt, és hogyan lehet pótolni a hiányt. A kedvesség nem elnézés. Fegyelem, amely látja az embert a sor mögött. Az a fajta fegyelem, amely hosszú távon jobb rendet épít, mint a vakbüntetés. Kórházi két. Van egy eljárásrend. Lépések, pipák, űrlapok. Jön egy beteg, akinek az állapota nem illik szépen a rubrikákba. A szabály azt mondja, sorban haladunk. A kedvesség azt mondja, most azonnal vizsgáljuk meg, mert a kockázat nagy. A jó rendszer nem haragszik a gyors reagálásra. Egyenesen várja. A szabály itt is eszköz. A cél az életvédelme. Ha a kettő ütközik, a cél az erősebb. A közlekedésben is látni ezt. A záróvonal nem dekoráció. De ha a mögötted jövő autóban valaki rosszul van, és a sávok üresek, a biztonságos félreállás előbbre való, mint a formális minta. A kedvesség nem önkény. A kedvesség szakszerű ítélőképesség. Figyeli a veszélyt, és a kisebb kockázat felé fordul. A szabály szövege helyett a szabály értelmét követi. A laborban ugyanígy él. Vannak publikálási normák, lépésről lépésre haladó menetrend. A kedvesség itt például azt jelenti, hogy a bíráló nem csak hibát keres, hanem segítő megjegyzést ír. Nem puhítja a mércét, mégis úgy fogalmaz, hogy a szerző tanulni tudjon belőle. A szigor és a tisztelet remek páros. A tudás gyorsabban tisztul, ha a hangnem nem riaszt, hanem együttműködésre hív. A kedvesség nem cukormáz. Döntési módszer. 3 kérdés segít. Kinek segít ez a lépés, és kinek árthat? Mi a szándék, amelyet a szabály szolgál? Van-e olyan megoldás, amely egyszerre tartja a rendet és óvja a méltóságot? Ha e 3 kérdésre őszinte választ adunk, a legtöbb helyzetben világos lesz az irány. A kedvesség nem puhít, hanem élesít. Rámutat a célnak megfelelő cselekvésre. Van humor is benne. A puszta szabály néha olyan, mint a sütő, amely mindent 200 fokon kér. Lehet, hogy a piskóta még megússza. A csokoládékrém már kevésbé.
A kedvesség a finom hangoló gomb, leveszed kicsit a hőt, hogy ne égjen oda az, ami értékes. Ugyanabban a konyhában maradsz, ugyanazzal a recepttel, csak emberszabásúbb lesz az eredmény. Fontos félreértést oszlassunk el. A kedvesség nem jog a kivitelezésre. Nem az ismerős előnye. Nem cinkos összekacsintás. A kedvesség átlátható és megindokolható. A cél és a kár szempontjából védhető. Ezért fér össze a szigort kedvességgel a legjobb iskolákban, kórházakban, munkahelyeken. A következetesség a mérce. A hang nem az emberi híd. A közösségben a kedvesség ragályos. Ha egy csapatban természetessé válik a segítő reflex, az együttműködés gyorsabb, a hibák kevésbé drámaiak, a tanulás tempója nő. Nem csoda, a félelem energiát viszel. A bizalom energiát ad. A szabályok ettől nem gyengülnek. Stabilabbak lesznek, mert nem ellenünk vannak, hanem velünk. Végül egy kép, amely könnyen megmarad. Képzeld el, hogy egy nagy könyvtárban állsz. A szabály a polcrend. Nélküle káosz. A kedvesség a könyvtáros, aki odalép és halkan megkérdezi, miben segíthet. A könyvet ugyanazon a polcon találod meg, mégis hamarabb, kevesebb feszültséggel. A világ így működik jól. A szabály tart, a kedvesség vezet. És amikor ez a kettő összeér, a rend nem hideg lesz, hanem otthonos. Köszönöm, hogy itt voltál, és velem gondolkodtál. Jó érzés olyan közösséghez beszélni, ahol a kíváncsiság és a pontosság egyszerre érték. Írd meg a gondolataid a hozzászólások között, mivel egészítenéd ki, miben vitatkoznál, milyen példát látsz a saját életedből a mai témához. A kulturált vita nem mellékes dolog, ez a tudomány szívdobbanása. Ha közelebb jönnél a műhelymunkához, van lehetőség csatornatagságra is, plusz tartalmak, szavazások és kulisszák, mindez azért, hogy együtt okosodjunk. Ha hasznosnak érezted ezt az adást, iratkozz fel, és jelezd a harang ikonnal, így nem maradsz le az új epizódokról. Nézz körül a csatornán, találsz még bőven olyan témát, amely ugyanilyen emberközelien és szigorúan, de játékos kíváncsisággal bontja ki a világ működését. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.